kiválságról kell beszélni, mint az Európai Unió tagjáról. Skócia ebből a szempontból az Egyesült Királyság részeként nem nagyon várhat, vagy gondolhat külön eljárásra, elbánásra, eladig, amíg mondjuk csak egy jól mutatja szavazás. A Brexit mennyi kérdést itt meg, hogy nyilván Írország és Írország kérdése is egy kérdés, és Skócia kérdése is egy kérdés. Ezzel együtt sem gondolom azt, hogy akik a Brexit mellett szavaztak, azok meggondolták volna végig a szavazó következményét. Óvnék attól a leegyszerűsítő pro-európai állásponttól, hogy a tájékozatlan vidéki lakosság, a vidéki bugók szavaztak a Brexit mellett, és a fölvilágosult nagyvárosi polgársághoz bezzeg tudni, mi a tuti. Én óvnék ettől az állásponttól, már csak azért is megfigyelmeztetem önöket arra, hogy az utolsó hetekben megjelentek újságkérdetések, a legnagyobb angol tőzsdén jegyzett a romani tőzsdén jegyzett a legnagyobb brit cégeknek, nem multi cégeknek, hanem brit cégeknek a tulajdonosai, illetve a vezetői tettek nyilatkozatot, azokból kevesebb, mint 50%-ig írta alá a bent maradás mellett nyilatkozatot. Tehát a pro-európai álláspontot a brit vállalatvezetők, a 100 nagy brit vállalatvezetők közül azt hiszem 40 írta alá, és 60 nem írta alá. Tehát igazából nehéz azt most megmondani, és nehéz azt meghatározni, hogy kik azok, akik a Brexit mellett szavaztak, és azt gondolom azok a magyar sajtóban megjelent szubtrópusi kommentek, amelyek arról szólnak, hogy most aztán senki nem tudja, hogy mi fog történni Nagy-Britanniában, ezek azt gondolom messze túlzások.